Sziasztok! Szeretném bemutatni nektek egy epic bugot, ha lehet már azt mondani rá, hogy epic, de nem. Sőt, nem is itt mutatom meg, hanem egy teljesen lapos, legenerált világban. Hopp, ez mi? Hol vagyok? Ja, repülő. Ja, csak egy kis repülő. Ha már itt vagyok, elmondom, hogy lesz majd egy erről a repülőről egy videó, de az most nem most. Igen, itt egy... Hol van? Hová tűnt? Kivágom ezt a mászkálást. Na, itt vagyok újra. Csak kivágtam ezt a hosszú mászkálást. Nézzük, hogy mutatok nektek egy trükköt. Egy ajtótok van, és kéne a házra 2. Most ez egy ajtó sokszorosító bug. Ezt nem tudom, hogy előbb is, én csak most fedeztem fel, amikor helikoptert akartam építeni, hogy ha cobblestone lépcsőre ráraktam egy ajtót, akkor így, ugyanígy rányomunk, ez sokszorozódik egyre jobban. Aztán leteszteltem, hogy ez most működik mindenféle lépcsőn. Téglán, dettó. Fán is. Félkőn is. Másik félkőn is. Mindenféle félkőn, lépcsőkön működik. És ezzel most így csomó ajtót tudunk szerezni. Hogy 2-t szerzünk egyért. Hogy egyet lerakunk és 2-t szerzünk. Ezzel mindig tudunk ajtót szerezni. És ez most egy tök jó kis bug. Nekem tetszik. Más bugokról még keresek dolgokat. Ja, hogy még egy bugot bemutatok, hogyha üveget lerakunk, hogyha így lerakunk üveget, és ide alá rakunk bármilyen bármit, és itt megismételjük ugyanezt egyel arrébb, vagy ide kell? Igen, ide. Nem muszáj, csak üvegen legyen, akkor eltűnik mindig. Mindig, de még hogyha ide egy fákját rakunk, bármit rakunk ide, eltűnik ez a csapóajtó. Ezek ilyen kis bugok, remélem kijavítják. Köszönöm, hogy megnézte ezt a videót, és lát.